Köszöntöm a Debrecen Televízió nézőit. A híradó után már is itt vagyunk az esti közelképpel. Bronzvasárnap után, ezüst vasárnap előtt, ezekben a napokban csúcsra jár a karácsonyi ajándékvásárlás. Van, aki a hagyományos módon üzletben, még egyre többen a neten választanak és rendelnek a fa alá. A híradónkban már szó volt róla, hogy idén kevesebbet költenek a családok ajándékokra, jobban megnézve, hogy mire is költenek. Mik a legnagyobb buktatók? Mire érdemes figyelni például a netes rendelések, fizetések során? Hogyan váltotta be az előzetes reményeket az akciózás szabályainak megváltoztatása? Egyebek mellett erről is beszélgetünk Kis Benedek Damarisszal, a Fogyasztóvédők Magyarországi Egyesületének jogászával. Kezdi Csokolom, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Na hát, mondta, hogy amikor én szóba hoztam a netes vásárlásokat, hogy lehet, hogy ezzel is kell kezdenünk, mert hogy itt iszonyatosan ellátják önöket munkával. Mik a buktatók, mik a legnagyobb átverések, ha mondhatom így? Mire kell figyelni? Igen, tehát valóban azért is keresnek minket sokszor internetes vásárlással kapcsolatos kérdéssel, hiszen főleg, ha ajándékvásárlásról van szó, akkor nagyon sok fogyasztó dönt úgy, hogy nem a hagyományos módon szerzi be az ajándékokat, hanem hát rendel valahonnan. És itt hát itt mindjárt az első pont is, hogy valahonnan. Tehát nem mindegy, hogy honnan rendelünk. Tehát a legtöbbször, amivel találkozunk, mikor valaki csalás áldozata lesz, vagy nem megfelelő webáruházról rendel, akkor előbb-utóbb kiderül, hogy nem nézte meg, hogy honnan rendel. Tényleg szó szerint csak valahonnan rendelt. És amikor probléma van, akkor ugye nehéz felkutatni, vagy akár lehetetlen is, hogy pontosan ki az eladó, tehát kit kellene rávenni arra, hogy teljesítsen például. Márka, konkrét márka említése nélkül, de említette, mielőtt beültünk a stúdióba, hogy nagyon gyakran becsapnak vásárlókat, mégpedig milyen módszerrel is? Igen, főleg itt a karácsonyi vásárlás előtt látjuk évről évre azt, hogy tulajdonképpen csalók azzal élnek vissza, hogy nagy márkáknak a weboldalait szinte megtévesztésig hasonló módon lemásolják. Tehát, hogyha egyszerűen nem olvasunk, nem vagyunk körültekintőek, nem vagyunk alaposak, akkor könnyen azt gondolhatjuk, hogy hát valóban erről a nagy népszerű márkáról rendelünk, ráadásul nagyon kedvező áron. De amikor megérkezik a termék, és a dobozban egy lyukas tornacipő van, vagy még az sem, akkor jön a fájó felocsudás, hogy hát egy nagy márka oldaláról rendeltem, hát hogy történhetett ez meg velem. És amikor elkezdjük felderíteni, alaposabban megnézni ezt az oldalt, akkor hát sajnos együtt rájövünk erre a fogyasztóval, hogy ez nem az a nagy márka oldala, csak egy hamisítvány. Mik vannak árulkodó jelek, amire, mert azt mondja, hogy amikor bemegy már oda önökhöz a panaszos, és felderítik közösen, ezt gondolom meg kellene spórolnunk, ezt a felderítést, ezt a nyomozást, ezt előre meg kellene csinálnunk. Igen, hát a fogyasztó számára ez mindenképpen jól lenne, hiszen amikor olyan vállalkozásokkal van probléma, akik semennyire nem azonosítják magukat, tehát nem tudjuk, hogy valójában kivel állunk szemben, tehát ki volt az eladó, akitől követelni kellene, vagy akit panaszolni kellene, akár hatóságok előtt, és nem találunk senkit, akkor az probléma. Tehát jó lenne, hogyha a vásárlás előtt jönnénk rá arra, hogy nincs kit panaszolni. Így hát például egy nagyon fontos dolog, hogy én tudom, hogy a fogyasztók többsége, főleg ebben a gyors, felgyorsult világban nem szeretnek olvasgatni, pláne nem oldalas ASF-eket, általános szerződési feltételeket, de ha azt megtesszük, hogy azt megpróbáljuk kideríteni a weboldalról, hogy ki az eladó, egyáltalán uniós-e, vagy unión kívüli ország, vagy egyáltalán azonosítja magát, mert hogy nincs felírva egy cégnév sem, egy székhelynév sem, akkor már kezdjünk gyanakodni, hogy ez a vállalkozás nem akarja, hogy bármikor is őt megkeressük panaszunkkal, vagy a hatóságok megtalálják őt. Ez speciálisan a csalásokra vonatkozó rész volt, de hát azért rengeteg rendes cég is fönt van a neten, és lehet tőlük rendelni. Arra mire kell figyelni? Ha nem olyan színben jön, nem az jön, hát jobban nézett ki a fotó, mint a valóságban, akkor milyen jogorvoslati lehetősége van az adott vásárlónak? Hogy tud cserélni, bloggarancia, nem tudom, milyen lehetőségek vannak, hogyha igen, változtatnánk. Ugye az internetes vásárlásnak egy speciális területe a vásárlásokban az, hogy valóban, mikor kiválasztjuk az adott terméket, nem tudjuk megfogni, kipróbálni, valóban csak a kép és a leírás alapján tudunk dönteni, és a jogalkotó ugye ezért találta ki a 14 napos elállási jogot, tehát ha fogyasztóként weboldalról vásárlunk, megérkezik a termék, és
mégsem tetszik, nem olyan, nem jó ránk, akkor tulajdonképpen ezzel a elállási joggal, tulajdonképpen mi is mondhatnánk, hogy meggondolási joggal élve, tényleg meggondolhatjuk magunkat, egy egyszerű nyilatkozatot, akár a saját szavainkkal megfogalmazva, de a legtöbb vállalkozás egy kis jogszabálynak megfelelő formanyomtatvánnyal is segít, hogy ne is kelljen magunktól fogalmazni, csak ki kelljen tölteni, és ezt elküldeni nekik. Tulajdonképpen ezzel a nyilatkozattal közöljük azt, hogy meggondoltuk magunkat, nem szeretnénk a terméket megtartani. Ilyenkor vissza kell küldenünk a terméket, és visszakapjuk a vételárat. Arra van valamilyen időkorlát, hogy visszaküldéstől számítva hány napon belül kell visszaérkezni az ellenértéknek? Igen, a jogszabály ezt is leírja, tehát azt mondja, hogy amint megérkezik a nyilatkozatunk a vállalkozáshoz, akkor neki haladéktalanul, de legkésőbb 14 napon belül vissza kell, hogy adja az ellenértékként kifizetett összeget. És mi a helyzet azokkal, akik ilyen old school módon mégiscsak szeretik, ahogy ön fogalmazott, megfogni, bemenni, körbejárni, megszagolgatni azt az adott terméket? Ők nekik mire kell vigyázni, ha mondjuk hibás terméket vittem el, de otthon derül ki, hogy probléma van, visszaveszik, ajándékkártyát adnak egyáltalán, mi a teendő ilyenkor? Igen, szerintem itt a karácsonyi vásárlás előtt azért nagyon fontos különbséget tennünk, hogy miért szeretnénk hagyományos vásárlás esetén visszavinni az adott terméket a boltba. Azért, mert vettünk egy ajándékot, és akit megajándékoztunk vele, nem tetszik neki, vagy kettőt kapott, tehát valaki már megelőzött minket. Ugye ilyenkor nem hibás a termék, csak hát nem jól vásároltunk, nem jól választottunk. Ilyen esetekben fontos tudni, hogy Magyarországon ma a jogszabály nem kötelezi a vállalkozásokat arra, hogy mondjuk cseréljenek, vagy visszaadják a vételárat. Tehát ilyenkor ilyet nem kérhetünk, de az üzletszabályzatuk ezt biztosíthatja, tehát önként ezt vállalhatják. Ezt általában a üzletben tájékoztatnak erről, vagy hát ami nagyon divatos, hogy a blokkon is már rajta van, és akkor ilyenkor az ő általuk leírt, lefektetett szabályok alapján kérhetünk cserét, vagy ahogy ön is fogalmazott, akár utalványban adják vissza az árat, tehát ez szabályszerű. Amennyiben hibás a termék, akkor minden termékre vételártól függetlenül van egy fogyasztói vásárlás esetén 2 év kellékszavatosság, ami időn belül reklamálhatunk, ha hibás a termék, és hát itt a jótállás, hogy olyan terméket vásároltunk, ami kötelező jótállásos, például a műszaki cikkek ide tartoznak, ugye ezek akár szóba jöhetnek karácsonyi vásárlásként, ajándéként, ott pedig ugye vételárhoz kötve 1, 2 vagy 3 év jótállási időn belül reklamálhatunk, kérhetjük a javítást, cserét, vagy ugye a vételár visszafizetést. Ön hogyan látja, mondjuk mióta az ön praxisa mérvadó, mennyire vagyunk tudatosak, mi fogyasztók? Lát-e elmozdulást ezen a téren? Hát szeretném azt hinni, hogy van, de azért az Egyesülethez beérkező panaszok alapján sokszor azt gondolom, hogy még mindig nem beszélünk róla eleget, mert hogy... Buta hibákat követünk el? Igen, azt kell, hogy mondjam, hogy igen. Tehát hogy sokszor a nulladik lépést is eltévesztjük. Tehát azt, hogy nyilván az életformánkból fakadóan nem olvasunk. Tehát, hogy nem kellene sokat, csak a leglényegesebb dolgokat elolvasni, megérteni, és azt szerint cselekedni, és azt szerint inkább úgy mondanám, hogy dönteni, hogy vásárlunk, vagy nem vásárlunk. És mi ennek a pszichológiai? Tehát annyira elvisz minket az a kedvező ár, vagy az a jól kinéző fotó, hogy ez megbabonáz, és utána a racionalitás kikapcsol? Igen, ugye ezt szoktuk mondani, hogy a fogyasztók, így nyilván a magyar fogyasztók is nagyon árérzékenyek, tehát egy jól hangzó kedvezmény az nagyon sokszor elviszi a józanságot? Fókuszt. Igen, abszolút elviszi a fókuszt. Lehet, hogy hallottuk valahol, hogy tudatosnak kell lenni, hogy el kell olvasni, de gyorsan meg akarjuk szerezni, meg akarjuk rendelni, hogy ezt érezzük, hogy biztosan a miénk. Illetve nyilván tényleg az életformánk sajátossága, hogy mindig rohanunk, és gyorsan, interneten gyorsan beszerezzük, a kosárba rakjuk, és már meg is rendeltük. Nem fogunk olvasgatni, nem is feltétlenül tényleg órákat kell rászállni, bár nyilván az a legtökéletesebb lenne, ha tényleg jól körüljárnánk a dolgot, de azért a minimális feltételeket kitől vásárolunk, miért, milyen áron, mennyi időn belül szállítanak, kivel fogok szerződést kötni, és kinek fogom a pénzemet odaadni, ez fontos lenne előre tudatosítani magunkban. Kártyás fizetéssel vannak gondok, vannak problémák? Hát alapvetően ugye, amivel mostanában a világunk küzd, ugye ez, hogy a bankkártyánk adatait
biztonságosan kezeljük, vagy akár a netbankunknak a felhasználó nevét, jelszavát, ezt tényleg mindenkitől elzárva kezeljük. Ezekkel azért szokott probléma lenni, hogy adatlopás történik, és ő már csak, ha van, akkor egy SMS-ből értesül, hogy hát kevesebb pénz van a bankkártyája miatt a bankszámláján. Szóval nagyon óvatosan kell megadni az adatokat, sőt, igazából azt mondanám, hogy senkinek ne is adjunk meg a bankkártya adatainkat, meg a netbank hozzáférési adatainkat. Ígértem a felvezetésben, hogy az akciózás szabályai tavaly változtak. Mik a tapasztalatok ebben? Beváltotta-e hozzáfűzött reményeket? Amikor kiderült, hogy ebben a témában változás lesz, akkor én azt gondolom, hogy általánosan a fogyasztók nagyon örültek ennek, hiszen általában a fogyasztók, vagy ha ők éppen nem is, de a családi körben, vagy a közösségi média felületeken biztos olvastak egy-két történetet, ahol ugye magas árak, amihez képest nagyon jól hangzott az akciózás, ezekkel biztos találkoztak, így hát nagyon örültek ennek a szabályozásnak. És én azt tapasztalom legalábbis az egyesülethez érkező hozzászólások, panaszok alapján, hogy kevesebb olyan panasz érkezik, amikor erre panaszkodnának, hogy hát az akció mégsem akció volt. Ugye tehát itt az volt a lényeg, ha esetleg valaki nem tudná, hogy nem lehet már úgy akciózni, egy bizonyos időt el kell tölteni egy bizonyos árszínvonalon, és ahhoz képest lehet az árat módosítani. És hogy ezt tartják, nem tartják, mennyire tartják a kereskedők, azt hiszem, hogy ebből lehetnek problémák. Igen, így van, tehát azért ez fontos, hogy korábbi árat most már muszáj feltüntetni, illetőleg már azt is meghatározza a jogszabály, hogy korábbi árként mit lehet feltüntetni, ugye ez a bűvös akciózás első napjától visszafelé számított 30 nap, ami ott legalacsonyabb ár volt, csak az jelölhető meg eredeti árként, amihez képest a vállalkozás akciózik. Hát akkor nincs más lehetőség, ugye jól veszem ki a szavaiból, olvasni körültekintően, és megnézni, hogy hova küldjük azt a pénzt. Így karácsonykor. Van. Így van. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én is köszönöm.